Már a magyar kormány nyilatkozataiból úgy tűnhetett, hogy semmilyen Ukrajnába irányuló fegyverszállítmányt nem engedünk át. Az elmúlt hónapokban valójában több mint 50 katonai teherszállító repülő haladt át a magyar légtéren. Az úti cél az a lengyel repülőtér volt, ami az ukrán erőknek szánt fegyverszállítmányok legfontosabb elosztóközpontja. A repülésfigyelő oldalak archívumából elérhető azoknak a repülőknek a listája, amelyek a magyar légteret használták, volt olyan, ami a budapesti és a pápai katonai repülőtéren is megfordult. A cikkemben bemutatom ezeket a repüléseket, illetve azt is, hogy még milyen módon vett részt Magyarország Ukrajna katonai megsegítésében. Végül arról is lesz szó, hogy mi lehet az oka, hogy ezt nem nagyon hangsúlyozza a magyar kormány.